Döntsétek el, hogy ki lesz az első. Remélem az Andis. Ez tényleg egy Gyerünk, penge! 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 Várjál. Koncentrálnia kell. Állj oda a rajtvonalhoz, legyen a rajtvonal ott a sarok, vagy mindegy. Jó, a sarok! Jó. Ilyen fotózzatok, ez olyan jó. Sima bukfenc, penge. 3. Sima bukfenc, max kitöröd a nyakat. Azt is lehet. Eddig jó, nem? Igen. Na, ez tök para. Jó lesz! Ez ügyes vagy. Gyerünk! Jó! Csak a hátadért hozzá. Azért hozzá. Te alacsonyabb vagy, úgyhogy a lábad is hozzá fog érni. Szakmai tanács lehet a csapat? Lehet, igen. Szerintem használd a fát. Fát. Mászol a fára és Na, akkor Ott mindjárt az ágat kezdjük, eltöltöd. mindjárt kezdjük. De indulj ugyanonnan, mint a penge. Egy, Vagy akár oda is kettő, felugolhatsz azért, hogyha fel tudsz. 1, 2, 3. Hogy mászol fel a fára? Jézusom! Megvagy! de ez nem is érintette. Az ág szakította el! Öndíjas tapsot! Megvan! Minden rendben.